Az aura, amely körülvesz bennünket, nem csupán misztikus vagy spirituális fogalom. A hétköznapi életben is érezhető, amikor belépünk egy helyiségbe, és azonnal érzékeljük valaki jelenlétét. Akár pozitív, akár negatív módon. Az aura valójában az energia, amit sugárzol magadból, és amely meghatározza, hogyan éreznek mások a társaságodban, milyen embereket és élményeket vonzol magadhoz, sőt, milyen lehetőségek találnak rád. Ha olyan aurát szeretnél kialakítani, amely pozitív dolgokat vonz, érdemes tudatosan dolgoznod önmagadon, a gondolataidon, a szokásaidon és a kisugárzásodon. A folyamat talán az önismerettel kezdődik. Fontos, hogy felismerd, milyen gondolatok és érzések uralják a mindennapjaidat, és milyen belső párbeszéd zajlik benned. Ha gyakran kritizálod magad, vagy a világban inkább a negatívumokat látod, az aurád is ezt a rezgést fogja tükrözni, és valószínűleg ehhez hasonló eseményeket vonzol be. Próbáld meg tudatosan átállítani a figyelmedet a jó dolgokra. Minden nap keres valami apró örömöt, amit megköszönhetsz magadnak vagy az életnek. Az elismerés és a hála érzése gyökeresen meg tudja változtatni az energiádat, és segít abban, hogy a kisugárzásod nyitottabb, barátságosabb és vonzóbb legyen. Nem elég azonban csak a gondolkodásodat megváltoztatni. A testeddel, a viselkedéseddel is támogatnod kell ezt a folyamatot. Figyeld meg, hogyan tartod magad. Egyenes háttal, nyílt gesztusokkal, mosollyal az arcodon sokkal pozitívabb aurát sugárzol, mint amikor görnyetten, összezárt karokkal, lehajtott fejjel jársz. A testbeszéded hatással van az érzéseidre is. Ha magabiztosan, nyitottan viselkedsz, az önbizalmad is megerősödik, és ezt mások is érzékelni fogják. A pozitív aura kialakításának egyik legfontosabb lépése, hogy odafigyelj a gondolataid tisztaságára. Próbálj meg minél többször a jelenben maradni, ne rágódj túl sokat a múlton, vagy ne aggódj a jövő miatt. Amikor a jelen pillanatra koncentrálsz, sokkal könnyebben tudod észrevenni azokat a lehetőségeket és örömöket, amelyek körülvesznek. Meditáció, légzőgyakorlatok vagy egyszerű mindfulness technikák segíthetnek abban, hogy lenyugtasd az elmédet és megerősítsd a belső békédet. A pozitív aura kialakításához szükség van arra is, hogy tisztán tartsd az energiádat. Ez azt jelenti, hogy időnként érdemes átgondolni, kik vesznek körül, milyen hatással vannak rád, és milyen helyzetekbe kerülsz gyakran. Ha úgy érzed, hogy valaki vagy valami rendszeresen lehúz, negatív érzéseket vált ki belőled, próbálj meg távolságot tartani, vagy dolgozz azon, hogy ne engedd át mások energiáit a sajátodba. A saját aurád védelme fontos, hiszen csak így tudod megőrizni a pozitív rezgéseidet. Természetesen az is számít, hogy milyen szavakat használsz, amikor másokkal kommunikálsz. A kedvesség, a figyelmesség és az őszinte érdeklődés mind hozzájárulnak ahhoz, hogy pozitív kisugárzásod legyen. Ha valaki melletted jól érzi magát, szívesen keres majd újra a társaságodat, és valószínűleg pozitív élményeket is hoz az életedbe. A pozitív aura nem azt jelenti, hogy sosem lehetnek nehéz napjaid vagy negatív érzéseid. Inkább arról szól, hogy tudatosan választod azt, mire fókuszálsz, hogyan reagálsz a kihívásokra, és mennyire vagy hajlandó tanulni önmagadról az élet különböző helyzeteiben. Amikor a nehézségeket is fejlődési lehetőségként látod, az aurád erősebb, stabilabb és vonzóbb lesz, mert mások érzik rajtad a belső erőt és rugalmasságot. Az egészséges életmód is jelentősen hozzájárul ahhoz, hogy pozitív energiát sugározz. A rendszeres mozgás, a tiszta táplálkozás, a megfelelő mennyiségű alvás mind segítenek abban, hogy jól érezd magad a bőrödben, és ez az érzés kisugárzik a környezetedre is. Érdemes időt szánni arra, hogy feltöltődj a természetben, vagy olyan tevékenységeket végezz, amelyek örömöt okoznak. Ezek mind segítenek abban, hogy magasabb rezgésen működj és pozitív élményeket vonz be. A pozitív aura kialakításához elengedhetetlen a hit önmagadban és a bizalom az életben. Amikor elhiszed, hogy érdemes vagy a jó dolgokra, hogy megérdemled a boldogságot és a sikert, az aurád is ezt az üzenetet közvetíti a világ felé. Mások érzékelik ezt a magabiztosságot, és szívesen kapcsolódnak hozzád. Ha bizonytalan vagy nem hiszel magadban, az is láthatóvá válik, és gyakran olyan helyzeteket vonzol, amelyek megerősítik ezt a negatív érzést. Ezért érdemes dolgozni az önbizalmadon, akár önfejlesztő könyvek, akár coaching, akár egyszerűen pozitív megerősítések segítségével. Fontos, hogy ne csak magadra koncentrálj, hanem adj másoknak is. Oszd meg a jó kedvedet, a figyelmedet, támogasd azokat, akiknek szükségük van rá.
Az önzetlen segítség és a törődés megsokszorozza a saját pozitív energiádat, és olyan embereket vonz be az életedbe, akik viszonozzák ezt a törődést. Az adás és kapás egyensúlya segít abban, hogy harmonikusabb, kiegyensúlyozottabb aurád legyen. A pozitív aura kialakítása nem egy egyszeri feladat, hanem egy folyamatos, tudatos munka önmagadon. Ne várd el magadtól, hogy mindig tökéletesen sikerül, inkább tekintsd ezt egy izgalmas önismereti útnak, amely során egyre jobban megérted, ki vagy, mire vagy képes, és hogyan tudsz egyre több örömöt, szeretetet és lehetőséget bevonzani az életedbe. Összefoglalva, a pozitív dolgokat vonzó aura megteremtése belülről indul. Gondolataid, érzéseid, szokásaid és viselkedésed együtt alakítják ki azt az energiát, amit sugárzol. Ha tudatosan választod a pozitív fókuszt, figyelsz a tested jelzéseire, tisztán tartod az energiáidat, és nyitottan, kedvesen fordulsz másokhoz, az aurád egyre ragyogóbbá válik, és a környezeted is egyre több jó dolgot hoz az életedbe. Az út néha kihívásokkal teli, de minden apró lépés számít, és minden pozitív gondolat, gesztus vagy cselekedet hozzátesz ahhoz, hogy egyre inkább olyan emberré válj, akinek a jelenléte felemelő, inspiráló és vonzó. Az aura ereje nem csak a belső világunkból fakad, hanem abban is megmutatkozik, ahogyan másokhoz viszonyulunk. Egy mosoly, egy kedves szó vagy egy támogató gesztus mind hozzájárul ahhoz, hogy a környezetünk pozitívan reagáljon ránk. Amikor magabiztosan, nyitottan és őszintén közelítünk másokhoz, az auránk erősebbé és ragyogóbbá válik. Az ilyen kisugárzás nem csupán vonzóbbá, hanem inspirálóbbá is tesz bennünket, hozzájárulva a harmonikus emberi kapcsolatokhoz.